A vetélkedőn az általános iskolások, valamint gimnazisták nem csak egy írásbeli fordulón méretették meg tudásokat, hanem kvízjátékon, illetve kísérleti bemutatón is. Tolna vármegye főispánja elmondta, fontos, hogy a nebulóknak szervezzenek tudományi versenyeket. Elsősorban azért, mert egy sor kihívás éri a gyerekeket, olyan kihívások, amik elvonják tulajdonképpen a tanulástól, vagy a tudományoktól a figyelmet, és ezért én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy szerveznek ilyen versenyeket is. Természetesen Szekszárnak a jó hírnevét viszi ez a Kárpát-medencében, hiszen ez a verseny nemzetközi. Határon túli fiatalok is részt vesznek benne. A vetélkedőn két kategóriában 45 csapat vett részt a Kárpát-medence magyar nyelvű intézményeiből. Hát Erdélyből jött 3 iskolából, Felvidékről jött 2 iskolából, Zentáról jöttek a Bolyai Tehetséggondozóból, és akkor Debrecenből, Székesfehérvárról, Budapestről, Győrből, összesen 90 fölött vagyunk, és a kollégákkal együtt. A középiskolások 3 kategóriában versenyeztek egymással. Van egy elméleti, van egy érdekes kísérlet, és lesz a kvíz is, és próbáljuk. Az érdekes kísérletnek például az a lényeg, hogy a kísérlet legyen érdekes, mert sok kísérlet van a kémiában, tehát egy versenyen most az érdekes kell megmutatni. A tellúr felfedezője után elnevezett emlékversenyen a diákok indítatást nyernek arra, hogy elmélyedjenek a természettudomány valamely ágában. Érdekes laboratóriumi kísérleteket mutatnak be a diákok, és ezeket a kísérleteket pontozza le egy nagyon neves zsűri, aki a Magyarországi Tudományegyetemek kémia professzoraiból áll, és vagy pedig valamilyen kutatócégnek a képviselőiből, tehát gyakorlatilag itt csupa olyan ember találkozik, aki valamilyen természettudományhoz, de legfőképp a kémiához nagyon erősen kötődik. A diákkorban megszerzett tapasztalat és tudás meghatározzák az ember életútját, a tanárok arra törekednek, hogy átadják ezt a fiatalok számára.